Támogasd a Vakondok dokumentumfilm sorozat 6. részét, és ismerd meg a 80-as évek egyik leghihetetlenebb, mégis alig ismert történetét a magyar gyártású otthoni számítógépekről és a rajtuk és nyugati társaikon még mindig aktívan alkotó közösségről. Én azt gondolom, hogy az a mindenkinél más az a motiváció, ami elindítja afelé, hogy számítógépekkel foglalkozzon. Nálam az mindenképpen a matematika, a számok imádata volt, meg volt egy olyan élményem, ami valószínűleg ritka, de felnőttek társaságában láttunk fényes nappal, utólag mondhatjuk egy UFO-t, és ettől mindig úgy éreztem, hogy mindig van azon túl is valami, mint ameddig mi ki tudjuk számítani, vagy ameddig a korlátok vagy a szabályok mutatják. Tehát, hogy miért ne próbáljunk meg túlmenni a szabályokon, már értve alatt a normalitás keretein belül, és szerintem ez egy motiváció arra, hogy például az ember miért akar bitről bitre szétszedni egy kódot, egy programot, egy játékot, miért ne csináljunk egy csak lemezes játékból egy Magnó kazettán is kiadható változatot. Tehát ugye szerintem ez mindenkinek volt valamilyen motiváció, amire ebbe az irányba elindult. 72-ben születtem, és nagyon korán megtanultam a matematika alapjait, nem tudom miért, ez biztos mindenkinek van valamilyen adottság, és én nagyon sokat szerettem játszani, és nagyon sokat jártam játékterembe. És nagyon egyszerű volt a motivációja a családnak, hogy látták, hogy egyszerűen végtelen pénzt el tudok dobálni a játékokba, és akkor már volt a baráti köröm az X81, tehát ez a 81 körül lehetett. Akkor én fölvetettem a családba, mert láttam, hogy már jönnek ki a játékok, kígyó, egyebek, hogy akkor mindennel lenne egy ZX Spectrumom. Akkor ez volt elérhetőbb árban is, és azt tudom, hogy nagy erőfeszítés volt a családtól. Most a számokra emlékszem, de az úgy világos, hogy akár 2 havi, vagy nem tudom hány havi bér lehetett, ami egy ilyen gépnek az ára, és egyszer rájött a család, hogy megérte, mert hát ők azt persze nem értették, hogy nem fizetünk a játékért, tehát voltak játékok, a gyerek játszik, és innentől kezdve nem kellett adni az aprót a játékteremre. Tehát én valahol igazából az arcade gépeket szerettem meg, illetve volt kvarcjátékom, és maguk ezek a játékokkal, kvarcjátékokkal indultak igazából a számológépeket követően, hogy azokkal is eljátszottam. Tehát ez igazából akkor vált komolyá, amikor megismertem a Spektrumnak az alapjait, és volt ugye Basic benne, és mutatta nekem egy barátom, akinek említettem, tehát ZX81-e volt, hogy lehet kört rajzolni egyebet, és én nagyon hamar átálltam arra, hogy magamnak írogassak ilyen programokat. Ugye abban az időben nem volt assembly, disassembly, és nagy nehezen sikerült szerezni azt hiszem egy német könyvet, amiben benne voltak az assembly utasítások és a hozzátartozó akkor még egyébként decimálisan a számok, nem is hexadecimálisan. Nagyon gyorsan ment már akkor is a váltás a számrendszerek között, tehát ez nem okozott gondot, és ahogy sikerült egyre komplexebb játékokat látni, akkor elkezdtem gondolkodni rajta, hogy ezek hogy működnek, mi lenne, ha én is írnék egy játékot, ilyen kockás füzetekre, tulajdonképpen a pixeleket megrajzolva elkezdtem figurákat rajzolni, milyen lenne az animáció, és ebből ment át abba, hogy elkezdtem programozni, egy eleinte nyilván Basicbe, aztán ahogy a gépi kódra átmentem, erre emlékszem, hogy konkrétan a decimális számokat írtam a memóriába, és elkezdtem rá mindenfélét írni, és nagyon tetszett. Teljesen fura volt egyébként később, amikor már 18 évesen felvételizhettem egyetemre, hogy van ilyen, hogy Pascal már, hogy előtte már tanultam Pascalt egy évvel, de hogy van olyan nyelv, ahol én nem egy adott memória címen kezdem el írni a decimális számokat, hanem hogy én valahogy megadom az utasításokat, és ezt majd ő elhelyezi valahol. Nekem ez teljesen fura volt, mert hogy én ezt fixen írtam a memóriába. Abban az időben autodidakta módon tanult szerintem mindenki. Ugyanakkor voltak klubok, már ilyen nagyon kezdetleges klubok, én így a Kaposváron voltam, ugyanakkor Nagykonizsán születtem, ezért én több hónapot Nagykonizsán is éltem, de ezért ilyen mind a 2 hely fontos volt. De Kaposvárra jártam művelődési házba, például számítógépes valamilyen klub volt, és arra is emlékszem, hogy volt ZX Spectrummal kapcsolatban egy rádióamatőr klub, ami külön volt, és ott ugye úgy tanítottak valamit, ami annyira nem érdekelt. Tehát rájöttem, hogy azon kívül, hogy hozzá lehetett férni a gépekhez ezeken a helyeken, ez tetszett. Ott már láttam Commodore 64-et, tehát akkor találkoztam a C64-el.
de ezen kívül rájöttem, hogy nem adnak többet, közösségi dolgot adnak, tehát élményt, meg hogy több hasonló érdeklődésekkel találkoztam. Tehát én szerintem, akkor egyetemre jártam később, akkor is, és tényleg nem nagy kopiség, szerintem azt mondom, hogy ebben az időben nagyon sokan voltunk úgy, hogy többet tudtunk a tanároknál. Viszont nagyon pozitív élménye volt a Szegedi Egyetemen, mert ott felkarolták azokat, akik többet tudtak, és beengedték a tanítás közé. A demonstrátorok legtöbbje ilyen kreatív és energikus fiatal volt, és nem ellenséget láttak a tanárok benne. Úgyhogy mindig is előrébb voltunk szerintem azoknál a oktatási meg egyéb lehetőségeknél, úgyhogy mindenki gyakorlatilag autodidakta volt szerintem. Nagyon érdekes az életem, mert ugye mivel vidéken nőttem föl, és csak később kapcsolódtam be először a szegedi, majd igazából 95-ben a budapesti világba. Én ugye nagyon sok ember csak Nick névről ismertem. És ez nekem nagyon nagy élmény, hogy nagyon sok embert megismertem. Voltak itt a munkából, én például az Indexnél dolgoztam, és ott már eleve egy olyan volt szenés, ugye régi mondással szenés csapatok voltak, a legjobbak jöttek össze, hogy ott megismerkedtem a győri budapesti legjobb kóderekkel, grafikusokkal, és gyakorlatilag akiket Nick névről ismertem, elkezdtem megismerni. Úgyhogy Kaposváron konkrétan igazán én csináltam sok évig cracket, meg intrót, meg ilyesmit, nem volt csapatunk. Tehát én próbáltam csapatot verbubálni, láttam, hogy ez már nem egy emberes játék, be kellett látnom, hogy már édesanyám grafikai, festő és mindenféle amatőr színész képességekkel bírt. Nekem ez nem volt az erősségem, tehát én nagyon elméleti és kóder típus voltam. Volt egy Steve nevű srác, akinek volt szerintem grafikai érzéke, ő néha rajzolt, de minden rám zúdult, hogy én ezt csináljam egyedül. Én ezt fölfogtam egy idő után, hogy ezzel így nem fogok tudni bekerülni a demo versenyekre, bár ennek erre néha készültem. És hát anya nagyon nehezen élte meg, de egyébként engedékeny volt, hogy este 10-kor is azt hallotta, hogy csépelem akkor már C64-nek a billentyűzetét, és éppen a másnap reggel mentem föl Budapestre valahol, és írtam egy demót. És hogy én még kell hajnalig programozzak, és abban az időben tehát egyrészt nem is tanultunk angolul, ez nagyon nagy hátrány volt. Tehát mi vidéken meg volt mondva, hogy alapból orosz, és mellette még csak német volt. Mondjuk a felmenőim között a nevem ellenére sok német van, és meg erdélyi németek, és nekem ezzel nem volt gondom, hogy gyerekkoromban tanítottak németet, de hát angolul nem tudtam semmit. Úgyhogy én konkrétan szavakat ismertem, boldoztam visszanézni is néhány intrómat, amit még megvan, hogy mit írtam, és akkor Steve néha lektoráltam, mert ő meg viszont tök jól tudott angolul, és úgyhogy mi ott ketten egy csapatot verbuváltunk, voltak ilyen spreaderek, terjesztők, akik terjesztették a máshoz szoftvert, tehát ilyen haveri körökben, nem pénzért. Mi nem ismertük a pénzérmásolást, tehát ahogy én így ismerem a többieket, meg mi zajlott Budapesten, láttuk a hirdetéseket az újságban, a vidéken, Kaposváron vagy Nagykonizsán, nem ismertem őt, aki pénzérmásolt. Hozzám jöttek programért, mert én voltam talán egyedül, aki följártam Budapestre másolni. Úgyhogy a végén ilyen elosztási központ lettem, tehát tényleg nálam is álltak sorba, csak nem pénz miatt az emberek a diszkekkel, és anyukám tök jó fej volt, mert soha nem korlátozott ebbe, és mindig rugalmas. Látta, hogy ez az én világom, látta, hogy ő művész lélek, én meg totál matematikus típus vagyok, és hagyta, hogy én ebbe kibontakozzak, támogatott benne. Úgyhogy még annyi, hogy ugye, hogy így közben felnőttünk, ugye volt, aki felkerült egyetemre, még ott voltam, még nem felvételiztem. Az nehéz volt, mert konkrétan így félbevágta a csapatot, és elkezdtünk írni egyébként egy játékot. Akkoriban volt egy nemzetközi Európában híres Commodore magazin, ez a C64R magazin volt, és kitaláltuk Steve-vel, hogy indulunk a versenyre, 20 000 márkát, Deutschmarkot lehetett nyerni, és neki nagyon tetszett ugye a Maniac Mansion típusú játék, és elkezdtünk abba gondolkodni, hogy valami ilyesmit csinálni. Egyébként az egésznek az volt a lényege, hogy egy olyan jövőbe játszódik, ahol minden szeméttel van tele, tehát tulajdonképpen egy ilyen szemét univerzumban játszódó játék volt, és Dirty volt a neve. És a Steve meg nagyon jól értett szerintem már akkor ahhoz, hogy kell kommunikálni, meg eladni egy ilyesmit, vagy hogy lehetne ezt jól pozícionálni. Úgyhogy ő felkerült az egyetemre,
és ott ő összeállt egy olyan sráccal, ha jól emlékszem, ő tudott jól németül is, hogy már eleve úgy írták meg a versenyre a játékot, hogy német volt az alapnyelv. És megnyertük ezt a 20 000 Deutschmarkot. Imádtam a feladványokat, tehát én minden kihívásban külön örömet, élményt láttam, hogy ezt megfejteni, hogy lehetne megcsinálni. Erről többiek is mindig meséltek, hogy rájönni, hogy valaki hogy kódolta azt, meg amazt, vagy hogy tudnám én ezt másképp megcsinálni, vagy jobban. Ez valami hihetetlen inspiráló volt abban az időben, és meg szerintem még most is. Úgyhogy a vidéki élet így, a Nagykanizsai pedig a Kaposvárról beszéltem, a Nagykanizsai viszont annyival más, hogy mégis csak egy kisebb város, hát nem sokkal, de kisebb, és ott meg érdekes módon inkább az égspektrum ment jobban. Tehát ott szerintem lehet, az anyagi dolgok miatt is később jöttek be a Commodore dolgok, ahogy később meg az Amigánál is. Ott viszont az égspektrum az mindig könnyebb volt szerezni játékot is, tehát ott azt inkább ott szereztem be, meg ott voltak, érdekes, már ott megjelentek olyan hardware kiegészítők, amit például Kaposváron nem lehetett. Kaposvár inkább Commodore-hoz lehetett kapni kiegészítőt, és úgy utólag nézve az, hogy Budapesten milyen klubélet volt, meg külön a csapatok Kecskeméten, Győrön, amit így nyilván ismerek is már, ehhez képest egy nagyon unalmas kisvárosi valami volt, viszont olyan volt, mint ahogy maga az egész számítástechnikának ez a világa becsatolódott a nyugatba, ugyanúgy a vidéki unalmas életedet valahogy összekötötted ezzel az érzéshálóval, mintha ott lennél te is a Budapesten, vagy ott lennél a nyugaton, tehát hogy ez rettentően pörgett az embert, és soha nem felejtem, amikor megvettem talán az első Alphaville műsoros kazettát, amiről egyébként mai napig nem tudom, hogy valójában az vagy csak valaki ezt hamisította, és akkor én utána volt valami kis gyűjtött pénz, amin eldöntöttem, hogy én már pedig veszek egy műsoros, azt hiszem, ZX Spectrum kazettát, és bementem, egy boltot találtam, tehát egész Kaposváron 10 évig biztos, hogy nem volt semmilyen vásárolt a szoftver, és akkor hirtelen megjelent a kirakatban, azt hiszem a Scrabble, meg a Horace-nek valamelyik változat az X-Spectrumra. Olyan horror áron, hogy azt hiszem 15 000 forintot kerestek, és 8 000 forint volt talán, vagy 4 000 egy játék, tehát ilyen megfizethetetlen áron. És hát nekem otthon rengeteg másolt játékom volt, és én elszomorodtam, mert egyébként ugye eldöntöttem, hogy legyen már egy gyári kazettám, szerettem volna egyet. De hát egyszerűen nem lehetett megoldani, elérhetetlen volt, hogy mondtam is, hogy hát akkor folytatjuk, amit eddig volt. Tehát ugye ebben nem volt semmi olyan, hogy miért meg, hogy egyszerűen ez volt a triviális. Boltba egyébként sem lehetett kapni, azt a 3-at meg horroráron, aztán folytattuk tovább. Hát nekem ez egy azt hiszem azért különleges dolog, és valószínű az a néhány intro, meg amit most találtam, hogy bekerültem valamelyik nyilvántartásba, azért érdekes, meg talán mutatja is a kiszorultságot a közösségi életből, hogy én, amikor csináltam intrót vagy cracket, akkor ezeket a neveket ott olvastam. Tehát én igazából ugyanúgy nem tudtam ki az az ADT, vagy bármelyik csapatot mondhatnám, csak hát ott voltak a nevek, meg hogy Thanks to, meg Greats to, meg nem tudom, és elkezdtem ezeket másolni. Tehát én gyakorlatilag úgy csatlakoztam be, mintha megéltem volna, hogy ismerném őket, de gyakorlatilag erre nem volt lehetőség. Tehát 10 pár évesen, vagy 14 évesen nem is mehettem Budapestre föl egyedül. Nem volt testvére, nem volt senki, akivel fölmenjek, a városban senkit nem érdekelt igazán. Úgyhogy ez egy ilyen virtuális kapcsolat volt szerintem az elején, és igazából az ilyen másolási partik, amik Budapesten voltak, és felmentem, meg ott elkezdtem kapcsolati hálót kiépíteni, akkor kezdtem megismerni végre valós embereket és szenetagokat, és igazán pedig az egyetemen Szegeden indult be már ez a konkrét kapcsolat, vagy a parád, vagy azok akkor már ugye személyes kapcsolatokon keresztül. Tehát szerintem a vidéki dolgok azért voltak nehezek, mert nem is tudtál valós kapcsolatot kiépíteni, ezért nem tudtál jó eséllyel szerezni grafikust vagy zenészt magad mellé, és hát maradtak a postás kapcsolatok, meg hogy valaki fölment Budapestre, hozott egy köteg lemezt, vagy megkértem, hogy hozza le, mert valakivel leküldettem, és ilyen nagyon áttételes kapcsolatok voltak, nem, és mondom, virtuális volt ez az elején teljesen. Eleve a játékoknál engem zavart, hogy miért van az, hogy 3 űrhajó van. És akkor én elgondolkodtam rajta, hogy miért ne lehetne 5 vagy 100, vagy mi van, hogyha ezt ki lehet kapcsolni. És még volt olyan idő, amikor nem is jelent meg, ugye az Z-Spektrum időben nem voltak hozzá intrók, meg ilyen trénerek, hogy én majd átállítom. Tehát ott konkrét az Z-Spektrumon mindenképpen az volt, hogy én magamnak megcsináltam,
Csak hát ugye ott az volt, hogyha elszállt, mert ugye nem volt se törőkártya, semmi, akkor gyakorlatilag újra leírtam egy papírra, hogy mit kell átírni, és akkor átírtam újra. És akkor ugye, amikor már Commodore 64 volt, az nem sokkal később, akkor már látni lehetett talán trénert, vagy olyan release-t, amiben talán volt az elején még olyan is, hogy tehát kvázi úgy volt kiadva, hogy végtelen élettel lehetett futtatni. És valahogy a képi memória, egyébként ez megvan a mai napig is, tehát valahogy a képi memóriám olyan, hogyha pörgetem magam előtt most utólag nézve azt a nem nagy memória területet, akkor az ember egy után abból megmondja, hogy mi hol van. És ugyanígy a kódrészeknél, stb. Egyszerűen elkezdtem kiszúrni majdnem vizuálisan, és akkor vagy nagyon hamar megtaláltam azon belül, hogy hol van itt valami, és akkor megszereztem életem első törőkártyáját, a Final 3-at, hát ilyen teljesen új univerzummá vált a crack, meg hogy egyáltalán föltörni valamit, és ugye az nagyon fontos, hogy én azért érzem magam különlegesnek abba, hogy milyen helyzetben voltam, hogy hát hosszú-hosszú, mondhatjuk, hogy családi próbálkozás után sikerült érnem, hogy az Z-spektrumot megtartva lehetett egy Commodore 64-em is. Úgyhogy én soha nem értettem ezt a klubok közben ezt az ellentétet, mert mindegyiket a maga világában imádtam. Úgyhogy mai napig is rengeteg Commodore, meg Z-spektrum, szerintem az összes kiegészítője megvan otthon. Van, amiben nyilván több, mert gyűjtők már ilyenek, hogy akkor mindenből többet. És akkor jöttek olyanok is, hogy igények. Tehát ugye mivel általában én osztottam szét a szoftvert, de volt olyan, hogy valaki megkért, hogy meg tudom-e csinálni a valamelyik csak floppis változatot, hogy túl nagy volt a memória, nem tudta betölteni kazettán, hogy átírom-e. És nagyon meglepett, hogy ez nem volt nehéz. Tehát, hogy leszettem a játéknak eleve olyan volt a struktúrája, hogy volt egy indító oldala, és ez tényleg semmi más nem csinált, csak elindította a játékot. Tehát mondjuk ilyen játékot nagyon egyszerűen át lehetett rakni kazettára. És tök jól esett, hogy emberek hálásak, hogy végre van ilyen, hogy valamilyen búvára szoftver volt, nem is emlékszem már, hogy amit így átírtam például. Úgyhogy ez mindenképpen egy élmény volt, benne volt a kihívás, és akkor volt, emlékszem, hogy Maniac Mansionnek egyébként Magyarországon bejött egy olyan változata, nem tudom ki krekkelte, de volt egy pont, aminél a Maniac Mansionben egy játékmenetben át kellett nézni egy távcsővel egy másik épület ablakán, és leolvasni távcsővel a jelszót, és ez egy olyan hibás release volt, ami vagy lefagyott, vagy egy hibás sprite-ot, egy Crix sprite-ot rakott be, és nagyon bosszantott, mert egyik osztálytársammal, akivel nagy rajongói voltunk a játékoknak, minden szünetben arra beszéltünk, hogy melyikünk hogy tudott tovább menni egy feladványnál, ez gyakorlatilag életem egyik legszebb pillanatai voltak, hogy azért szeretünk bejárni iskolába, hogy megbeszéljük, hogy hol tartunk a játékmenetbe, és akkor megszereztem valahonnan külföldről a Maniac Mansionből valami eredeti változatot, és arra nagyon büszke voltam, mert azt a cracket, ami utána elterjedt, az a végletet játszani, és ezt onnan tudtam meg, hogy elterjedt, hogy amikor engem nagyon meglepett, hogy Győr vagy Sopronból valahonnan, onnan jött valaki diszkekkel, persze nagy köteggel, és csereberéltünk, és ő nem tudta, hogy milyen nick néven futok, és elkezdte dicsérni ezt a release-t, hogy milyen jó az a Maniac Mansion, meg hogy ezt a CC, vagy nem tudom valami, ő se tudta pontosan csinálta, és hogy ezzel végre lehet menni, és hogy szívták ők is, hogy ott lefagy a játék, és nem tudnak tovább menni. Csak jöttem rá, hogy ugye amire mondtam, hogy virtuális kapcsolatban voltunk az univerzum ezen részével, hogy ez valóság. Tehát nagyon sokszor nem is tudtam, hogy ennek mások ennyire örülnek, hanem voltak ilyen visszakanyarodó feedbackek, hogy de jó, hogy akkor ezt valaki megcsinálta. Én meg akkor, amikor elmondtam neki, hogy ez egyébként én vagyok, akkor teljesen lefagyott, nem kérdőjelezte meg, de nagyon meglepő volt neki ez a fordulat. Az eredeti játékokhoz nagyon nehéz volt hozzájutni, de ugye akkor is volt már ilyen postás verzió, ezt utólag tudom, hogy nagy tételben csinálták Budapesten, meg nagyobb helyeken, ugye vidéken ez annyira nem volt jellemző, de voltak olyan ismerőségek, akik kijártak. Az egyik rokonom konkrétan szállodában volt recepciós, több nyelven beszélt, neki voltak visszatérő kapcsolatai, ügyfelei, és megkért az egyiket, hogy úgyis jön pár hónapon belül, hogy behozná, és egyszer megkértük, és megvette, és nem is kellett kifizetni. Tehát a másolás védelem az azért volt érdekes, mert ugye teljesen más volt a feladat, és akkor vált még izgalmasabbá a dolog. Tehát én ettől teljesen bezizegtem, hogy mi az, hogy én most itt van egy kód, és én ezt nem tudom lemásolni a floppin, akkor hogy itt vannak esetleg rejtett trekkek, tehát akkor ez is egy olyan része nyílt ki a
a floppy disknek például, vagy ennek az egész programozásnak, amitől még izgalmasabb vált. Tehát én ettől nem összeomlottam, és akkor ez fenébe nem sikerül, hanem akkor én rengeteg időt, tényleg az életem egy részét ezzel töltöttem. Én talán nem voltam az a típus, aki sokat járt volna máshova, tehát én szerintem én tényleg ilyen otthonülős, ezzel elmokulós voltam, de nem azt jelenti, hogy nem mentünk tengózni, meg kerékpározni, de azért sok időt ott töltöttem. Úgyhogy ez egy kihívássá vált. Igazából azért a sok cracket nem kellett csinálnunk, mert eleve nem voltam ugye abba a vérkeringésben benne, hogy én ezzel foglalkozzak, de arra emlékszem, hogy volt olyan, hogy küldött valaki postán nekem egyet, hogy törjen föl. Nem emlékszem pontosan, hogy mi volt már, de tudom, hogy a hír miatt megkerestek már néhányszor, hogy valamit csináljak meg. Én nem írtam bele semmit, visszaküldtem, tehát nem foglalkoztam vele, hogy ez kinek a csapatának a levél, hogy én ezt nem így fogtam föl. Minként pont talán ez a vidéki szemlélet miatt, mert ott mindenki rá volt szorulva a másikra. Nekem ez teljesen testidegen volt, amikor megtudtam már Szegeden is, hogy emberek ebből élnek. Tehát nekem, őszintén szóval nekem mai napig is fura. Tehát, hogy el tudom fogadni, meg én azt gondolom, hogy lehet, hogy valaki ezt jól is csinálta, mert tudott venni egy új gépet, de később is visszás volt nekem látni Amiga magazinokban, vagy bármiben, hogy valaki hirdeti, hogy pénzért más a flopit. Aztán azt is láttam a vidék miatt, hogy na de hát, hogyha nem lehet elérni, akkor mit tud csinálni. Tehát egy ilyen szükséges rossznak tartottam, de akkor is furcsa volt, és mert mi soha nem kértünk semmiért pénzt, ha cracket küldtek, akkor se. Egy crack az sokkal könnyebb volt, ugye cartridge-al, és később, amikor én biztonságtechnikával foglalkoztam már, akkor jöttem rá, hogy én ezt a képességet, amit ott ugye a crack kapcsán tudtam kialakítani, ezt használtam. Tehát ugye az ember megpróbálta visszafejteni, hogy ha így olvas, vagy így csinál valamit, akkor ez mi, és próbáltam beszerezni bizony, akkor már megvoltak a kapcsolatok, azért így, ha más nem a levelezés, meg egyéb úton, hogy mások ezt hogy csinálják, illetve hogy mi a módja, mert attól, hogy láttam, hogy így olvassa ki a diszket, azt nem értettem, hogy lehet ezt kiütni első körben, illetve megnéztem másoló programokat, amik mondjuk abban az időben már voltak, és tudtak bizonyos másolásvédelmeket is kvázi átugorni, hogy azok hogy olvasnak egy diszket úgy, tehát elkezdtem teljesen szintén magamtól visszafejteni, hogy mi a fene fut le ebbe igazából, hogy ezt ő így mégis át tudja másolni, amikor elvileg olyan trekkek vannak rajta, amit nem lehet elérni, vagy nem így lehet elérni. Úgyhogy ez egy ilyen rejtélyfejtés. Én egyébként azt gondolom, hogy tényleg olyan volt ezek a rejtélyek, hogy az ember megfejtse, mint Indiana Jonesnak a filmekben. Tehát tényleg nem tudom másként leírni, hogy hát rájönni arra, hogy tényleg visszafejteni, hogy ha itt van ez a poros tégla, ott van ez a nem tudom mi, akkor valószínűleg errefelé kell menni, meg valahogy felismerni a csapdát, és később ez tényleg sok mindenre lehet használni. Tehát én azt gondolom, hogy az egész felnőtt koromnak, amikor programozó lettem, de még szerintem a vezetői vagy szakértői munkáknál is, az a fajta, hogy az ember ennyire átlássa a problémát, visszafelé is tudják gondolkodni, tehát megfordítod a kérdést, és nem abban az irányba mész, mint a probléma maga látszik, és hogy nem csak szekvenciálisan gondolkozol, mint egy átlagosan most egy programozó, hanem pont ezért a visszafejtési gondolkodásmód miatt bármilyen irányból meg tudod közelíteni a problémát. Szerintem ez mind innen ered. Tehát engem biztosan nagyon meghatározott, mert ugye, ha valamit lelkesen csinál az ember és szeret, akkor az biztos, hogy bármennyi idő szívesen idézőjelben ráfordít, és nagyon nagy szerencsémnek érzem, hogy szerintem az életemben majdnem mindig azzal kellett foglalkozom azáltal, amit szerettem, vagy amiért lelkes voltam, hogy ennek valahogy a forrása az innen ered. És mindig örömmel tölt el, ha rágondolok, és hogyha kicsit még rossz kedvem is, csak mondjuk rágondolok, hogy ezt így csináltam, úgy csináltam a gyerekként, vagy fiatalon, akkor visszajön a lelkesedés. Említettem, hogy voltak olyan kérések, hogy valamit törjek fel. És én a mai napig nem tudom, hogy került hozzám a Mission Impossible 2 magyar megoldásnak a változata. És az még nem a kiadott változat volt. Ezt biztos, hogy azok tudni fogják, akik találkoztak vele, mert azt kell tudni arról, hogy miután én ezt tudatosan elkezdtem szétszórni kópipartikon, soha nem volt ráérve semmi. Tehát féltem tőle egyébként, hogy ebből lehet már valami gond. De azt tudom, hogy az a változat az nehezebben lehetett végigjátszani, mert akkor még valójában nem ment végbe a Novotrade-nél a tesztelés. És vért izzadtunk, hogy megcsinálják az játékot, és mai napig nem tudom, hogy igazából
kiküldte meg miért, de én egyből szétszedtem, megcsináltam, és tudatosan név és minden nélkül elkezdtem szétszórni Budapesten. Tehát nem tudom, hogy aztán emellett volt-e más release, és soha nem foglalkoztam ezzel, meg én abban az időben nem is sok mindent láttam ebből. De azt gondolom, hogy ez egy érdekes momentum volt, még talán a Maniac Mansion-en kívül. És később pedig én ugye, ahogy megjelent az internetes irányér, ezeket elkezdtem interneten használni. Tehát mondhatjuk, hogy valamilyen hacker irányba elindultam, egy ebbe gondolkodásmódba, és ez még a 90-es évek eleje volt. Tehát ugye amikor megjelent az internet, és igazából az egyetemeknél talán ilyen 93 körül már, például Szegeden is lehetett Budapestre kapcsolat, akkor annyit fogtunk föl belőle, hogy egyetlen egy szálon Bécsen keresztül van internet, és én teljesen más dolog miatt megtalált egy fórumon a NASA, és ilyen UFO kutatás témában, mivel én amúgy is mellette foglalkoztam egyébként. És engem tulajdonképpen fölbosszantott egy bizonyos értelemben, ami ott zajlik, és megnéztem a címeket, és elkezdtem teljesen ezt a Commodore Amiga crack hack dolgot interneten értelmezve nekiesni a NASA-nak a szervereinek, és semmi szándékom nem volt egyébként onnan elhozni, én konkrétan bosszantani akartam őket. És hát az volt a meglepő, hogy sikerült. Ugye akkoriban nem volt telefon, nem volt mobil, akkor még emlékszem, hogy személyhívó se volt. Tehát én az egyetemre bementem hétfőn napon, tettem, amit tettem, egyébként utólag se vagyok rá igazából büszke, de akkor fogtam fel utána, hogy van ilyen, hogy ez egy biztonság, hogy ez egy szakma. Tehát ez 93-4-ben még nem is létező fogalom volt, főleg nem, hogy kiberbiztonság. És 4 nappal később mentem be az egyetemre, és akkor annyit láttam, hogy mindenki zizeg és ideges kell rohangani, ugye mivel már másodiktól dolgoztam, én orvosi képfeldolgozó rendszereket fejlesztettem, ugye abban az időben még létezett a Gamma művek, ami egy ilyen katonai fejlesztési cég volt, alapvetően egy sugárbiológiai katonai méréseket csináltak, tehát például ugye atomsugárzás, ők fejlesztették ki a paksi olyan gépjárművet, amivel ki lehet menteni sugárbiztosan embereket az erőműből, például. De volt ennek egy olyan ága, hogy ők izotóp alapú orvosi mérnöki rendszereket is fejlesztettek Amigára. És én így találkoztam velük össze, hogy én nagyon fontos, hogy megértettem már 90-es évek elején egyrészt, hogy csak csapatban lehet már dolgozni, tehát hogy kezdett ez az álomszerű világ, ami 80-es években volt elmúlni, hogy majd én egyedül megírom a tuti szoftvert, és milliómos leszek. Egyébként nem volt jó érzés, már reménykedtem, hogy eljöhet még ez a pillanat. A másik meg az, hogy ugye mivel én alapvetően grafikai kódokat írtam, meg ilyen optimalizációkat írtam, tehát ugye írtam én is boot szektorra kódot, vagy éppen egy ilyen mini intrót, vagy ilyesmit. Ez így külön motivált, hogy minél kisebb memóriában minél jobban beszuszakolni valamit, mert ugye azzal tudtad megmutatni, hogy te valamit nagyon tudsz. És ez a tudás, az meg pont kellett a Gamma műveknek. És ugye ott ezeken a kamerafejlesztéseknél, főleg, hogy átrakták Amigára, és ott már tényleg több színbe kellett fusson, mondjuk 3 dimenzióba valakinek a szíve, és akkor az orvos tényleg meg tudja állapítani, hogy mondjuk hol halt el a szív, vagy hol nincsen véráramlás. Ugye az nagyon kritikus volt, hogy ez gyorsan menjen, meg mondom sok színbe. És akkor ezeket az optimalizációkat, meg kódolásokat rám bízták. Tehát én eleve dolgoztam már 92 végetől körülbelül, vagy 93-tól a Gamma műveknek, külsősként, egyetemistaként. De emiatt bejárhattam az összes számítógép terembe, illetve a tanárokkal együtt. Úgyhogy én stílusosan én úgy hívom, hogy kinyitogattam az ajtót a NASA szerverein dolgot, ezt természetesen stílusosan az európai matematika professzorok szerveréről intéztem. Ugye én 4 nappal később visszamentem, és nem is tudtam, tehát a bash history, tehát akkor nem bash volt, szóval a history-t se töröltem ki. Tehát engem nem ez érdekelt, nem is fogtam fel, hogy ebből ekkora baj lehet. És kérdezték a folyosón, hogy egyébként ismersz valakit, aki a NASA-ból, és mondtam, hogy nem, de akkor már éreztem, hogy baj van, de én semmit nem tudtam arról, hogy itt nagy baj van. És akkor kérdeztem a kollégákat, akik azóta már nagyjából vezetők az egyetemen, hogy mi a gond, és mondták, hogy valaki föltörte a NASA-t az egyetemről, és hogy marha nagy balhé van, mert hogy már lezárták az egyetemet,
korlátozták az egyetemi elérést, illetve hát mondhatjuk, hogy megfenyegették Magyarországot, hogyha nem találják meg azt a hackert, aki ezt csinálja, akkor nem fizeti tovább Amerika a Budapest-Bécs internet előfizetést, és gyakorlatilag leválasztják az országot. És ez nagyon fura volt nekem, mert hát eltelt 4 nap, én otthon elmolyoltam, és nem értettem, hogy ennek mi ebbe a nagy izé, mert mondom, hát az, aki a túloldalon van, azt még ugye leveleztem vele, azt mondjuk bosszantom, de nem gondoltam bele, hogy ez mit okoz. És utólag kiderült, hogy egy napon belül, ha nem találják meg a NASA maga, hogy ki csinálta, akkor még ez volt a szabály, akkor mindenképpen át kell adják ugye FBI-nak, meg hatóságoknak. Tényleg úgy képzeljük el, hogy már 90, azt hiszem ez 3-ban volt, vagy 94 elején, hogy villogtak a szirénák a folyosón a NASA-ba, tehát ugye ebből tényleg nagy balhé volt. Mellesleg azért érdekes megjegyezni, hogy ha hálózati betörésre már a 90-es évek elején ennyire fel volt készülve Amerika, akkor mi nagyon el vagyunk maradva, mert még ezzel talán a 99-ben kezdtünk el foglalkozni itt Magyarországon. És én megkerestem az általam nagyra tisztelt Dévényi tanárurat, ez majd fontos, hogy miért őt mondom, és hát először nem akart elhinni. Egy vállon veregetett, mondtam, tanár úr, ezt én csináltam, és ne haragudjanak meg. Jó, jaj, Szilárd, hagyjuk, és így tovább ment. És akkor győzködni kezdtem a folyosón, de hát ezt én csináltam, nézze meg, ott van a history. Megnézte, és akkor félrehívtak, elmondtam a történetet, mondtam, hogy nagyon sajnálom, nem akartam, hogy ebbe ekkora balhé legyen. És hivatalosan írnom kellett a NASA-nak egy elnézéskérő levelet. Leállították ezt az ügyet az ő részükről. Egyébként utólag, amikor ugye ez már a 4.-5. nap volt az eseménytől, fogtam föl, hogy amikor én a 4. napon bementem az egyetemre, nagyon fura volt, csak akkor nem állt össze, hogy egy valamilyen keleti ábrázatú fickó elém lép, és csinál rólam egy fotót a villamos megállóban, majd elrobog. És aztán később megtudtam, hogy hát akkor csináltak egy kartont rólam, tehát akkor már tudták, hogy én vagyok. És az egyetem mellém állt, én ezért mai napig nagyon hálás vagyok annak, hogy nem kirúgtak, megaláztak. Látták, hogy a szándékomban nem volt olyan, hogy valamit ellopok. Kiderült egyébként, hogy azokat a gépeket sikerült nyitogatnom, ahol egy olyan műholdas kutatás folyt, ennek a fejlesztése, amiért versenyzett 3 régió, Európa, Amerika és az oroszok talán, és attól féltek, hogy ha valaki ezt kinyitotta, akkor a kódokat megszerezte Európában valamilyen hackereken keresztül. Tehát, hogy gondoljunk bele, hogy 90-es évek eleje felé Amerikának már egy gondolata volt, hogy mi van, hogyha hackerek, amiről szerintem itthon talán 5 évvel később hallottunk, tehát, hogy hackereket képez Magyarország, és hát, ha ellopja azokat a kódokat, és majd mondjuk az európai vagy az orosz régió elindul egy ilyen szoftverrel. Tehát ez így belegondolok, nagyon science fiction, hogy annyivel előrébb voltak. Úgyhogy végén fel is kértek, hogy tanítsak bizonyos tantárgyakat, ha ennyire megy, de én magamat is büntetni akartam, hogy mondtam, hogy annyira tisztelem ezt a szakmát, hogy nem akartam például hálózatot tanítani. Tehát azt mondtam, hogy ha én ebbe ennyire hülyeséget csináltam, akkor ezt soha többet. És ez azért fontos ez a történet, mert egyrészt a Dévényi tanár úr onnantól kezdve minden évben név nélkül a tantárgy részeként elmondta, hogy gyerekek, volt itt az iskolában egy ilyen srác, aki lehet, hogy nagyon okos, de nagyon nagy hülyeséget csinált, és ezt ne csináljátok. Én mai napig is nagyon jó vagyok a tanár úrral, és az egyetemmel is. A másik ugye egyrészt kiálltak mellettem, miután próbált a hölgy, akivel kapcsolatban voltunk, még ez a lelki életet élni, és majdnem, hogy ők küldték el a fenébe, hogy hát ez egy fiatalember, ezt bevánta, nem történt itt semmi, nem vitt el semmit. Tehát az egyetem nagyon korrekt volt, tehát ez egyik. A másik meg az, hogy én valószínűleg azért, mert ilyen kockatípus vagyok, én akkor eldöntöttem, hogy nagy Star Wars szívőként, hogy én nem akartam rossz oldalra állni, tehát ugye nekem nincsen erre vágyam. És akkor eldöntöttem, hogy én maradok idézőben a Jedi oldalon. És én később már pár év múlva hacker csapatot alapítottam, kim voltam Amerikában, ott is dolgoztam egy évet, és láttam, hogy milyen jól lehet vele keresni, de én nem akartam Amerikába jönni, nekem nem jött be ez a how are you, és ne válaszolj rá. Nagyon tetszett minden, nagyon tág volt, nagyon másként gondolkodtak, és szerintem mai napig közelébe se vagyunk annak a gondolkodásmódnak, ami ott, ahogy működik az üzlet. De el kellett döntenem, hogy én a jó oldalon állok. És akiket én szerveztem, hackereket, 99-ben megalapítottuk, vagy 98-ban az első magyar legális, akkor ugye legálisnak hívták hacking szolgáltatást,
Volt, akit sajnos ki kellett rúgnom rövid időn belül, mert nem biztos, hogy fejes sapkás volt, sajnos biztos, hogy nem. De visszatérve rá, ez nagyon meghatározta ez az esemény azt is, hogy ezt a cracking tudást, ezt mire használod, jóra vagy rosszra. És engem valószínűleg azért ismernek a szakmában, a saját szakmámban, a kiberbiztonságban annyira, mert ez a gyerekkori képesség, rálátás, átlátás megvan, ugyanakkor meg azt is tudják rólam, hogy rólam nem lehet semmi olyat elmondani, hogy én ezzel visszaéltem volna, pedig tényleg annyi lehetőség lett volna, de nem is érdekelt. A másik, ami ennek mind a 80-as, 90-es évekre fontos, hogy aki megtanult kódolni, crackelni, az szerintem nagyon hamar, akár ezt a hacket, az egy személyiségfejlődésnek a része, szerintem, hogy ez kinövi. Tehát ha valaki 20 éve később is csak hackkel, az szerintem nem normális. Elmondom, mire gondolok. Az, hogy megismered a határokat, meg hogy át tudod lépni, ez tök jó, de ezzel nem biztos, hogy építesz. És nem mondom, hogy nem hasznos, hogy valaki állandóan föltör valamit, vagy reverse engineering módszerekkel megnézi, de szerintem az legalább annyira része, hogy nem csak azt élvezem, hogy leverem a homokozóban a várat, hanem hogy építek egy olyan várat, amit nem egyszerű leverni. És én valamilyen értelemben azért kerültem ki 2000-es évek elején a nagyon belsőkörös hacker típusú csapatokból, vagy közösségi életből, hogy egyébként ez a szene dolog, ez valami értelemben folytatódott később a hacker szene, vagy valami fajta univerzumba, mert engem nem motivált ez a rombolás. És ez már ugye, tehát hogy a gyerekkori cracking, hackinget, és azt inkább építő jelleggel arra használtam, hogy lehet örök életet csinálni, átírni valamit, hogy jobb legyen, vagy működjön, nem arra, hogy mindenképpen csak a pusztítás. Az nekem az nem motivált. Úgyhogy azt gondolom, hogy ez is egy fontos része a komplexen látni, hogy az ember megismerkedik az árnyoldalakkal, megismerkedik, hogy mi a helyes, de hogy egy után ebből vált valami fajta teremtő dologgá, és akkor programozik, vagy alkot, és ettől még tudja használni ezt a szakértelmét, és kérik is, hogy használja, de nem önmagában csak ez a crack marad, hogy így mondjam, hanem programozol is. Ugye még a Commodore-os időben, amikor csináltunk csapatot, akkor egyrészt valamiért tetszettek mindig ezek az angyal figurák meg rajzok, úgyhogy az egyik az Angels lett, mint csapat, és illetve valamiért a nevemből adódóan a TRC vonzott, és akkor kitaláltam rá, hogy az legyen a Transatlantic, vagy tehát így kerestem. Akkor másik ugye CC volt a becenevem, amit egyébként egy jól angolul tudó srác mondott nekem, hogy hát, hogyha a Sisi, akkor az olyan, mint ha leírnád a CC-t, csak az meg ugye minden bosszantott, mert ugye akkor mindenki mondta, hogy Sisi catch, akkor hát ez így nem lesz jó. Akkor már indultak ugye ezek a rapperek is, meg az MC-k, meg a minden, hogy akkor milyen, akkor mondom, legyen Dr. CC. Tehát, hogy ez ilyen nagyon bugyután átalakult DRCC-vé. Volt egy Hanzi nevű osztálytársam, illetve évfolyamtársam, akivel imádtunk amigázni, és akkor elkezdtünk írni intrókat. És akkor elmentünk, akkor azt hiszem, hogy amíg a 2000-es sikerült nagy nehezen szereznem, és akkor azzal kiültünk ilyen partikra, és akkor azt élveztem, hogy ott helybe tudunk csinálni valamilyen effektet, és becsatlakozni, de megmondom őszintén már, mivel akkor dolgoztam a gamma műveknek, tehát ez a teremtő oldal az jobban vonzott. Tehát én igazából mire bekerülhettem volna a közösségi életbe, ismertem már csomó embert, akkor pont nem motivált, hogy én most az időmet erre fordítsam, akkor ugye ezt a fajta optimalizációt, kódfejtést, ezt arra használtam, hogy a gamma művek például Amigákra kénytelenek voltak egyébként nagyon nagy örömömre, meg az ő örömükre egyedi hardvereket is fejleszteni. Tehát olyan gyorsítókártyákat, amivel a bitplane, RGB és egyéb ilyen számítási dolgokat, amit az Amiga nem tudott gyorsan teljesíteni, ezt megcsinálta. Ezek ugye gyakorlatilag ilyen rotálták a biteket röviden, nagyon gyorsan hardveresen, és én ezeknél például a hibáknak a visszafejtését kellett végeznem, amiket ezért kerültem oda. Tehát volt egy hibájuk, amit az istenek nem tudták egy nemzetközi bemutatón, hogy miért jelennek meg rossz pixelek néha mondjuk egy forgatott szervnél, és én nekiálltam lelkesen ugyanúgy a cracking, hacking egyéb témában, hogy akkor nézzük meg, hogy CC-den mi lesz, és vissza tudtam vezetni, hogy ez egy hardware-es hiba, és megmondtam, hogy melyik hol mi lehet, ami nem jó. És győzködtem ott egy mérnököt, ő mondta, hogy ez nem lehet, és akkor megkérdeztem tőle, de miért biztos benne, hogy ez nem, és akkor mondta, hogy azért, mert ő a cégnek a főmérnököm, és ezt a kártyát ő tervezte. Én meg mondtam neki, én meg kitartok mellett, hogy ez már pedig itt rossz. És emlékszem, hogy egy hét múlva találkoztunk Szegeden,
és mondta, hogy innentől kezdve nekik dolgozom, mert hogy tényleg igazam lett, tényleg itt van ez egy hardware hiba. Írtunk játékot, én az elején ott voltam ugye egy Commodore játéknak, akkor elkezdtünk Amigákra is fejleszteni, de nagyon hamar rájöttem, hogy az IT-nek kell egy másik szakma, amivel kapcsolódik. Most ugye ezt most modernul úgy mondjuk, hogy kiszolgáló dolog az IT, egyébként szerintem persze való igaz, de inkább úgy mondanám, hogy szakmáknak a fúziójával lehet érdemben használni, és akkor ugye nekem nagyon megtetszett az egész orvosmérnöki dolog. Úgy igazából, hogyha a gammaművek nem megy tönkre, 97 végén, akkor én biztos, hogy orvosmérnök maradtam volna elsődlegesen, és valójában azért kezdtem el foglalkozni kiberbiztonsággal, mert utólag nézve legalább 5 évig nem volt Magyarországon olyan hely, ahol át lehetett volna ezzel a szakmai tudással mennem, és egyébként meg tetszett. Tehát, hogy átfordítottam abba, akkor csináljuk azt. Nem bántam meg önmagába, csak azt mondom, hogy én valószínű, hogy akkor ez nem így van, akkor maradtam volna orvosmérnök. Úgyhogy ezeket a szene ismereteket, az igazi szene ismereteket tényleg valahol morbid, de ez a vidéki dolognak a következménye. Tehát én 99-ben az Indexbe ismertem meg igazából a csapatokat személyesen is, mai napig is nagyon jobban vagyok több emberrel, és valahol az volt az érdekes, hogy volt, aki ismerte is a becenevemet, hogy olyan volt, hogy először találkoztunk, mint hogyha ismertük volna egymást, és mai napig is partikon, vagy árokparti, vagy valahol mindenhol ugyanaz a örömmel fogadjuk egymást, pedig valójában évekig, és előtte nem is így találkoztunk. Az egyetemen én magamat kellett eltartsam, milyen családi háttérrel jöttem, ami engem nem zavart, tehát én a legnagyobb örömmel éltem a magam életét, olyan éltem, hogy önállóan is. És mivel valamikor volt értelmes fizetés is kaptam, de azért alapvetően a gammaműveknél nem fizették meg jól a külsősöket. És ezt ők is mutatták, hogy nem tudják megoldani, mert ilyen volt a szocialista KGST piacon az elszámolás, tehát a hardware is sokkal többet tudtak fizetni, mint a szoftver. Akkor teljesen másként értékelték a dolgot. De szoktam mondani, hogy legális hack, én szerintem mai napig is legális hack a hack, ha felkérnek, ebben semmi etikus nincs. Tehát ha szétcseszel egy rendszert atomjaira, meg szerintem borzasztó ciki dolgokat lehet találni, akkor soha az életben nem lesz az etikus, vagy nem tudom, az ilyen nem morális, hanem az egy legális. Tehát megengedték neked jogilag, hogy te ezt csináld, de ebben én nem tudom, hogy lehet azt mondani, hogy etikus. Olyan érzésem van néha, hogy az etikus hacker az, aki még igazából nem tört fel rendszert, csak valami virtuális környezetben játszott vele. A másik meg, hogy az viszont egy nagyon elszomorító dolog, hogy még a mai napig is vannak olyan szoftverek, amiket bankok használnak például, hogy 15 évnyi sérülékenységvizsgálat és hacking, tehát legális hacking után ugyanazokat a hibákat tartalmazzák, vagy nem javítják ki, vagy még mindig megvannak azok a próbálkozások fejlesztő cégeknél, hogy megmutatod, hogy mi az, ami nem jó, és ő azt gondolja, hogy kicseréli magának a funkciónak a nevét, már írtve alatta, vagy csinál egy újat, akkor ugyanazzal a hibával, akkor én nem fogom megtalálni, és akkor beadják nagy projektekbe, és ugyanúgy hibás. És ez azért érdekes, mert mindig látjuk azt a különbséget, amikor valaki úgy tanult meg programozni a régi időkben, hogy önfejlesztéssel visszabányáztál, visszafejtetted, bit szinten ismerted a gépet, és ha valakinek nincs meg ez, akkor szerintem annak ilyen sokkal nehezebb ez az egész hack. Így kérdeztek sokan, hogy mi az, hogy lehetnél hacker. És szerintem kell egy ilyen fajta vonzalom a számok és a gép iránt, de másik ez, hogyha odaülsz egy Windows elé, vagy meg úgy érzed, hogy úgyis mindent le tudsz tölteni az internetről, ugye ez nekünk nem volt meg, tehát meg kellett írni, nincs meg a motivációt sem igazából, hogy ezzel foglalkozz, de mivel nem vagy rákényszerítve, hogy végigtanuljad ilyen mélyen a visszafejtést, meg az ismereteket, ezért még ha valaki ezt, amivel tanul, sem biztos, hogy ez ennyire eljut idáig. Ez az egész szene dolog, ez azért is valószínű, hogy én úgy érzem, mintha újra föllángolna, vagy ennek lehet, hogy az öregedés is benne van, tehát hogy szívesen emlékszünk ezekre a régi dolgokra, mert tényleg tölti az embert, és azt gondolom, hogy nem tudom, hogy bélyeggyűjtők között kialakultak-e ilyen 30-40 éves barátságok, de hogy ez szenébe biztos. És hogy ez egy nagyon erős, mint a rádióamatőröknél látok ilyen nagyon erős kapcsolatot. Tehát, hogy ez egy olyan technológia által létrejött baráti kapcsolati hálók, amiknél ugye eleve egy olyan közösségben vagy, akik
akik pont ugyanúgy értik, amire te gondolsz, illetve hogy értik annak a lényegét, vagy mi ebbe a klassz, vagy megnézni egy demót, és tudni, hogy a fenébe ezt hogy csinálta a másik. Tehát azt gondolom, hogy a kreativitás, az önállóság, a gondolkodásmód, rengeteg dolognak a hasznát látom ennek az egésznek, és még az összetartás is. Tehát azért mondjuk ki őszintén, amikor valaki elkezdett komputerezni, az azért egy kiszámítható világba került. Tehát biztos volt ebben valami tudatalatti menekülés is. Tehát, hogyha mellé gondolok, hogy mondjuk egy olyan szakmát csinálsz, hogy projektmenedzsment, vagy bármit, ott ugye nagyon sok olyan tényező van, amire semmi ráhatásod nincs. Egyébként a mai napig is nyilván ezek ilyen általában idegesítő dolgok, hogy tudod, hogy ezt meg lehetne csinálni jobban, a másik oldalon valakinek tényleg meg kéne csinálni, de nem. Itt meg relatív mérhető, ott van, valaki megcsinálta, a szoftvert működik, nem működik, ha te csináltad, akkor még jobb, mert akkor te nagyjából tudod, hogy mi történik, és valahogy ez az egész egy kiszámítható néz. A játékok is, ha belegondolok, hogy minden játék attól érdekes, hogy jól van kitalálva egyfelől a szabályrendszer, amiben játszasz, ez akár a kosárlabdára is igaz, és a másik pedig, hogy ugye jól van-e megcsinálva, de hogy az világos, hogy gyerekkorunkban nem a világ legjobb grafikája volt, és mégis marhára élveztük. Tehát, hogy azt is láttam később, hogy attól, hogy valami szép, ettől nem lesz játszhatóbb, és ebben nagyon sokszor beleestek ebbe a látszat kérdésbe. A másik, ami biztos, hogy érdekes hatás, hogy ugye fölnőtt egy olyan része a világnak, aki ugye egy önálló gombóc, ugye az informatikusok, ugye ahogy szokták is lekezelni, az informatikusok. És ugye a 2000-es években ez úgy nézett ki, hogy nem tudok dolgozni, mert nincsen internet, vagy nem tudok dolgozni, mert nem megy a gépem. És én voltam olyan munkahelyen, hogy komplett osztály hazament, mert hogy kirúgták a kábelt, nem mentek a gépek, és hát hazamentek, ők nem tudnak dolgozni. Vagy olyan is volt, hogy annyira nem értették, hogy mi az, hogy informatika, hogy egy kerületi újságnak az információs oldalá miatt az informatikához kapcsolták a panaszt, mert nem tudták, hogy ez a kettő nem ugyanaz. Csak úgy kezdődik. Vagy volt olyan, hogy egy főnök azt mondta, hogy innentől kezdve az összes ügyintézés az informatika csinálja, ha e-mailbe jön. De olyan szakterületi dolgok, amik semmit nem is tudtunk. És akkor meg kellett tanulni, hogy lehet az ilyet menedzserszerről lekezelni. Tehát, hogy ez az ő feladat, ez az ő sapkája, és oké, hogy e-mailbe jön be, de neked ezt nem tekeket kell megcsinálni. És én azt gondolom, a rálátás, az átlátás és az elemzés az előny. Egyébként viszont van egy hátránya, pont ugyanez. Sokkal hamarabb tudod jól, hogy ebből mondjuk nem lesz semmi. Sokkal hamarabb látod egy projekten, vagy egy szakértés közben, hogy ez ott tette meg a fene, de nem írhatod le. Az a nehézség egyébként ebben a szakmában, hogy értesz valamihez nagyon, fancy, meg mit tudom én, trendi, hogy te erről beszélsz, de valójában senki nem akar igazából megrendelni. Csak kényszerből, mert törvényelőírás van, vagy projektelőírás. Mert ki a fenének kéne azért egy írásbeli nyilatkozat, hogy pocsék a rendszere, meg feltörhető, és még fizetnie is kell érte x millió forintot. Tehát, hogy erre azért a piac is rájött, hogy eddig is tudta az informatikai vezető, vagy a cégvezető, hogy nem ad elég pénzt, és most még ide jön egy csapat, legyen akármilyen okos. Úgyhogy és akkor utána meg le van írva, hogy ez nem jó. Úgyhogy ami nehéz, viszont nehézséget okozott ez a gondolkodásmód, hogy mindig azt hittem, hogy az jó lesz, ha meglátják, hogy mi mennyivel jobbak vagyunk, és nem csak magam gondolok, hanem tényleg guruk, akiket megismertem. És bár nagyon kedvelik őket, de mondom, van egy ilyen üzleti ellenérzés, mert mi nem biztos, hogy hozzuk direktbe a pénzt például, hanem mi megmutatjuk, hogy kéne ez jól működjön. És tényleg a mai világban láttunk most is éppen elég hazai, mondhatjuk, hogy valami politikai botrány, de inkább azt mondom, hogy nagyon sok embert érintő hack történt. Történtek ugye például a Kréta vagy egyéb kapcsán. És ugye vannak olyan szakértői körök, amiben benne vagyunk, és mi megpróbálunk szólni a megfelelő helyekre, a hatóságnak, hogy itt valami nagy baj lesz. Vagy az, hogy látjuk, hogy a fekete piacon kereskednek az adatokkal, és így mivel. És nagyon elkeserítő, ez viszont demotiváló, hogy ez a tudás, ez itthon, legalábbis itthon,
ez nem annyira felkapott. Tehát ugye azért azt hinni az ember, hogy ettől mi milliárdosok, milliómosok kéne legyünk, mert hogy de jó, hogy ennyire értjük és átlátjuk, de a politika vagy a vezetők sokkal jobban félnek az ilyen emberektől, mert rájönnek hamar, hogy többet fogunk tudni a cégről, mint ők. Az a tudás, ami rendelkezésre áll ezekben a típusú kóder és egyéb nagy tudású barátaimmal, ismerőseimben a szakmába, hogy egy akaratlanul ellenfele lettünk a jogászoknak. Mert igazából már az emberiség egy jó ideje virtuális világban él, csak azt hitte, hogy nem. De hát végül is a jogászok alapították meg a szabályrendszerek nagyobb részét. Tehát az, hogy bejössz valahova egy stúdióba, vagy egy cégbe, vagy bárhova, az azért hiszed, hogy az egy cég, mert egy jogász leírta egy alapító okiratban, és mindenki összenéz, hogy igen, ez most egy cég, és ezt így hívják, és akkor logikusan van annak egy beléptetési rendszere, stb. De valójában itt semmi nem létezik. Ott van egy épület, ott vannak emberek, és mindenki csak azért gondolja, hogy ez egy cég, mert virtuálisan elhiszi, hogy van egy megegyezés, hogy ez így van. Ugyanígy a pénz is ilyen. És azzal, hogy az informatika bejött a képbe, akaratlan a jogászok ebbe ellenfelet látnak. Nem tudatosan, azt gondolom legtöbb esetben, idegesíti őket, hogy már minden átkerült az informatikára, mint műzemeltetés, és az ő mágikus teremtőképességük az ő alternatív univerzumukban az ütköző pályán van sokszor a technológiával. Tehát hiába hoz egy jogszabályt valaki, hogy holnap reggeltől nem politikai értelemben jobbra vagy balra forduljon a bit, és azt mondja hátulról az egyik rendszergazda, hogy én ezt nem tudom beállítani, mert ilyet nem lehet. És akkor összenéz a két szakma, hogy most mi legyen. És én ezt a feszültséget látni, hogy valahogy ez a fajta guru világ, ami kinőtt ebben a 30-40 évben, ez ellentétbe került akaratlanul is a már egyébként eddig jól működő ügyvédi jogász világgal. Van, ahol megtalálták a konszenzust, de nagyon jó példa a digitális aláírás törvénytől kezdve egy csomó olyan dolog, aminél eleinte kizárták az informatikusokat, mert egy használhatatlan törvényt csináltak, vagy nem hallgatják meg, hogy milyen informatikai változások vannak mondjuk, és 5 éve ugyanaz a rendelet mondjuk szabályoz valamit, és közben elment a világ valamilyen más irányba, és ezáltal nincsen már akkora realitása annak a jogszabálynak. Tehát, hogy valahol azt gondolom, hogy a jogi világ és annak a logikái rendszere, én elkezdtem egyébként a jogi egyetemet is, egyedül egy dolog miatt hagytam abba, mert rájöttem, hogy nem vagyok képes ennyit megtanulni fejből, és szó szerint idézni, és voltak olyan helyek, ahol nem találtam logikát, és én ha valamiben nincs logika, azt én nem tudom jól megtanulni. Tehát ott azért nálam ez ilyen, ott kiesik a kép, tehát hogy most mi az, hogy akkor ebből ez következik. És tehát, hogy valahol azt látom, hogy a jogi szakmának összehangolódnia kéne logika mentén az informatikával, és láttam erre torzó megoldást is, amikor ez egyik nagyon tisztelt műszaki kollega elvégezte végre a jogi egyetemet. Tehát ő egy olyan srácot képzeljünk el, aki fölhívok, hogy te figyelj, hogy lehetne ezt összeállítani, hány szerverből, milyen architektúrával, hogy lehetne megcsinálni, akkor így fejből elkezdtem mondani, így, meg így, meg így. Majd elment 5 évet, én csak magamban mondom így, hogy jogi agymosásra, és utána fölhívtam, megint megkérdeztem ugyanígy, hogy te figyelj, hogy kell így, meg így, rögtön az első. Jó, hát meg kellene nézni, hogy a jogszabály mi van, meg hogy akkor önnek az adatvédelmivel, hogy mi van, és mindent mondod, és mondom neki, de mondd már meg, hogy akkor hogy lehet arra, hogy jó, ezt nem lehet csak úgy mondani, hát ennek meg kell felelni a jogszabálynak, és akkor mondtuk, hogy őt elvesztettük. Tehát, hogy egy remek példa volt arra, hogy ez a két szakma annyira más univerzumban mozog, és én ebben látok egyébként még valami fajta kihívást, hogy rá kell vegye a világ magát arra, hogy ez a két szakma valahogy egymásra találjon, egy ilyen látok hitkapcsolatokat, ismerek olyat, akik ilyen szereplők, politikai, jogi oldalon, akik megpróbálnak hidat képezni a kettő között, de amíg alapvetően nem műszaki emberek irányítanak országokat, és csak másodlagos vélemény a technológia, addig szerintem nagy bajok lehetnek. Annyira nem tudtunk angolul, hogy a Space-t, még az E-spektrum időszakban senki nem tudta, hogy kell kiejteni. És szerintem rettentő vicces volt, hogy a klubban mindenki Spark-nak hívta a Space-t,
és bejött egy srác, és győzködött minket körülbelül 20 másodpercig, hogy de hát ezt Space-nek hívják, és lehúrogtuk közösen 15-en, hogy hülyeség, ezt mindenki tudja, hogy Spark. Pedig nagyon nem az volt. Tehát, hogy annyira nem tudtuk a nyelvet, és egyébként egy utólag nagyon rettentő vicces, hogy mennyire meg tudtunk valaki győzni azon, hogy ez nem így van, ezt nem jól tudod, ezt Sparknak hívják, és nekem örökre megmaradt az Spektrumon a Space billentyűre ránézek, és ott van rögtön, hogy Spark. Talán az még érdekes, hogy a 90-es évek végi hackerek közül többen például +4-en kezdték. És egyikük az +4-re írt TCP/IP-t, tehát még be is lehetett telnetelni. És zseni volt már akkor is a srác, és ő ezt a kóder tudását úgy tudta kamatoztatni, hogy szerintem Magyarországon még mindig ő az, aki egyedül tud több processzor architektúrára is önállóan exploitot írni. Tehát nem az, hogy letölti, meg lefuttatja, hanem az, hogy letölti és kijavítja, hanem ír. És emlékszem, hogy 2007-ben, amikor megjelent az Apple első telefonja, az iPhone, ő azt hiszem egy fél év múlva már föl tudott tölteni aláírás és store megkerüléssel szoftvert a telefonjára, úgyhogy akkor még nagy szó volt egyáltalán mi az, hogy föltörni egy iPhone. És ő például így kezdte, hogy +4-en ilyesmivel foglalkozott, aztán egy másik srác, aki szintén a hacker világot azt először valami 8 biten, 16 biten kezdte, ő meg annyira paranoid volt, hogy még a barátnőtől is féltette, hogy mit néz meg a barátnő az ő gépén. És ő például azért kezdett el olyan szoftvereket fejleszteni, hogy vissza tudja nézni azt, hogy ha valaki megnyitja az ő fejet, akkor mit csinál vele, módosítja, hány óra, hány perckor nyitotta meg, és ezért kezdett el ilyen szoftvereket fejleszteni. És ugye ez a kör, ez próbálta például, ugye volt az első hacker verseny Magyarországon ugye föltörni 99-ben a feladványt, és én inkább arra szeretnék kitérni, hogy már akkor ugye a magyar hacker közösség nagyobb része, akiknek mondom, egy része kóder volt, az nem politikai értelemben egyébként a Soros Alapítványnál tanult. De ennek meg az volt az oka, hogy egyedül a C3, illetve C-köb volt igazából, a alapítványnál volt szabad internet, akkor általában ott Silicon Graphics állomások voltak, és egyszerűen ott tudtak tanulni, ott tudtak kódot cserélni, ugye a hackerek is majdnem ugyanúgy, mint a szenének a régi világában cseréberélnek, ki tud hány exploitért mennyit kapsz, vagy ha te ilyen kódot tudsz csinálni, akkor mit kapsz érte cserébe. Tehát igazából ez a cracker-hacker dolog, ez ott alakult át, ugye ezért szoktam azt mondani, hogy a cracker, aki kódot tör föl, már értve, hogy lokálisan egy alkalmazásban, az én a fejemben legalábbis így marad meg. A hacker önmagában nem biztos, hogy bűnöző. Tehát aki bűnöző, az bűnöző. Így szoktam megkülönböztetni. Attól, hogy valaki valamit föl tud törni, ez még, és nem használ semmire, én számomra az nem bűnöző. A bűnöző attól bűnöző, hogy ezt valamire arra használja, eltulajdonítja, módosítja olyan irányba, hogy előnyre tetszer, és másnak meg esetleg kárt is okoz. Hogy ez az egész gyakorlatilag a 90-es évek közepén elkezdődött, ugye a telefonbetyárkodásnak ugyanúgy a része volt, mert arra tudtuk használni, hogy BBS-ekre léptünk be, meg hogy tudunk kapcsolatban lenni egymással, úgyhogy nem lehet visszakeresni. Hangüzeneteket ültünk egymásnak, és hogy a telefonfülkéket hogy lehet megkerülni, vagy átverni, és akkor így jött be az, hogy már Magyarországon megjelentek a fekete piacon az igények, tehát hogy ki tud megszerezni mondjuk komplett országos kereskedelmi adatokat. Tehát ez már a 90-es években igazából elkezdődött, 96-7-8 körül. Tehát még éppen, hogy kvázi vége felé járt az egész Amiga világ, meg az egész dolog, és már akkor itt voltak ezek a dolgok, megjelent az internet, mindenki elkezdte elérni, és még az első weblapokat előzően már ezek igazából itt voltak. És valahol 98-99-re erősödött fel nagyon, akkor már konkrétan voltak itthon hazai kibercsaták, voltak kiberversenyek, tehát ilyen hacker versenyek voltak valójában. Általában úgy volt, hogy egyetemi guruk, Linux guruk, vagy valamilyen Sun vagy egyéb OS-re valamit csináltak. Ugye az volt a verseny, valaki beállította, és akkor ki tudja föltörni. És tehát kvázi nem hivatalos verseny, de mindenki tudta, hogy ha ezt és ezt a szervet ő ezzel a nickkel föltörte, akkor az már egy kuriózum volt. Úgyhogy ugyanez a nick név, ki a jobb
dolog, ez átalakult bizonyos körökben ebbe a hacking részbe. Tehát így van egyfajta átmenet a végponti gépeken és a 16 bites vagy egyéb gépeken a crackingnél, az, hogy a hackingben ez valahogy hasonlóan folytatódott, meg voltak a nick nevek. Egyébként az nagyon jellemző lett a magyar feltörésekre abban az időben főleg, hogy minden egyes feltörésre egy új csapatnévvel jelent meg a hacker, vagy 2 hacker, vagy több hacker, mert ott nem az volt a fontos, hogy őket vissza lehessen keresni, és akkor ugye a közönség meg azt hitte, hogy akkor ez szerint ilyen sok csapat van Magyarországon, közben nagyjából ugyanaz a pár ember csinálta sajnos ezeket. Én azt gondolom, hogy abban az időben kezdtünk igazán rájönni, hogy mennyire értékes egyébként ez a cracking, hacking tudás, amit megpróbáltunk évekig kamatoztatni, de mint említettem, én inkább a fejlesztésbe gondolkodtam, és inkább olyan termékeket fejlesztettünk, amikkel meg lehet védeni másnak a úgymond adatvagyonát, ugye, hogy szakszóval mondják, tehát hogy tudod megvédeni az adatszivárgás ellen a termékeket, amit egyébként lehet használni megfigyelésre. Tehát ugye gyakorlatilag a mai technológiáknak a mindenki által ismert Pegasus módszereket ugyanúgy lehetett használni már a 2000-es években. Nagyon sokan nem tudják, hogy 2000-es évek elején voltak ilyen szoftverek, Windowsokra is voltak telefonra, stb. Tehát ez nem a mostani kornak a technológiája, csak most kezd igazából szembesülni az emberiség, vagy a lakosság, hogy van ilyen. Ez egyébként meg ijesztő, hogy mi beleláttunk már a 2000-es évek elején is ilyenbe, vagy részesei voltunk, ehhez képest meg 20 évek később meglepődnek az emberek, hogy hát futhat ilyen a telefonomon. Hát nekünk, akik egy Commodore 64-et is szétszettünk otthonra, semmivel nem nehezebbnek tűnik, hogy egy nagyobb rendszert is megnézzel, mert maximum több a byte, de hát meg attól is van egy rendszer, azt is egy ember programozta, biztos, hogy van benne hiba. Én már ezt nem élvezem annyira, tehát én nagyon sok éve visszavonultam kimondottan ettől a cracking, hackingtől, tehát mondom, nem motivál, inkább tervezés, ilyen architekturális feladatokat szeretek. Viszont amikor logikailag azonnal megtalálom hibát, azt szeretem. Tehát, hogy átgondolom, hogy ez így működhetett. Tehát ezt a részét még használom, és rögtön megmondom, hogy ez itt biztos, hogy kikerülhető. Tehát ez majd egyébként ilyen én ezt inkább már kibernyomozásnak hívom, tehát hogy lehet előre fölkészülni a fekete piac és a meglövő információk alapján mondjuk egy támadásra, vagy hogy lehetne időbe szólni valahova. De itthon egyébként ezt még nem értékelik annyira. Tehát ez a fajta tudás, ami kifejlődött, az lehet, hogy programozásban hasznos, a kiberbiztonságban nem biztos, hogy annyival előnyösebb. Hogy hol tudtam még igazán kamatoztatni ezt a tudást, vagy ez hol csúcsosodott ki. Én azt gondolom, az én szakmámban, a mostani életemben a legnagyobb siker az a 2012-13-ban, amikor a kormányzati gerinchálózaton én voltam az informatikai biztonsági vezető, most kiberbiztonsági vezető lenne talán a helyesebb, és egy emberrel kezdtem, volt egyetlen egy projektünk 70 milliós büdzsével, és mind szakmailag, mind politikailag sikerült ezt bő egy év alatt eljutatnom egy 2,5 milliárdos büdzséig. Megalapítottuk, összeraktuk a csapatot, a gerinchálózati elemzést, hogy lehet ott egy komoly napló elemzést végezni, tehát hogy lehet olyan korrelációkat csinálni, mondhatnánk több dimenzióban, és rengeteg, itt megint a visszafejtés és a kódelemzésnél, tehát nem egy olyan már a titkosszolgálati szintet érintő eseményt kellett visszafejteni, hogy mi történt, vagy észrevenni. Nagyon sokszor nem is volt még olyan helyzet, hogy észrevegyük, és megtaláltuk. Tehát, hogy például az én vezetésemmel megtaláltunk olyan nyugat oldalról érkező kémrendszert, vagy éppen keletről, és az is nagyon érdekes volt, hogy olyan körökben mozogtam, meg mozgok még talán, azt el lehet mondani, ahol mondjuk simán írtunk a Kasperskynek, és megkérdeztük, hogy világszinten az a kód, ami egy PDF fájlban megjelenik, és semmivel nem különböző az élmény, mint amit mondjuk Commodore 64 vagy Amigán. Tehát, hogy van valami, amiben bele van installálva egy kémrendszer, csak itt nagyon sok lépcsőből épülnek fel a kémrendszerek. Tehát most már nem az van, hogy beküldesz egy kódot, és akkor felépül a kémrendszer, hanem mondhatjuk, hogy van egy előkészítő fázis, akkor van egy framework, amit felépít, és van a framework, ami behúzza mindig a frissített kódot,
És ugye amikor meséltem előtte arról, hogy amikor az ember megpróbált föltörni másolásvédelmi logikákat, ez nagyon hasonlít ehhez. Tehát arra rájönnöd, hogy épül föl a többdimenziós működés, és hát kérdezték is nagyon bizalmas helyeken, hogy miért van az, hogy én ezt így tudom. Nagyon sokszor arra gyanakodtak, hogy mi van, ha én írtam. Azért én nevettem, mondom, hogy én itt egyedül biztos írok egy egész országos kémrendszert, és majd üzemeltetem. De hogy mondtam, hogy azért tudok ebbe belegondolni, mert hogy ehhez értek. Tehát hogy tudok azzal a fejjel gondolkodni, mi van, ha én szétszedem, hogy építeném föl úgy, hogy ezt ne vegyék észre. És nagyon hasonlít ez a másolásvédelemhez, hogy bejuttatsz egy PDF-et, és ez fölépít utána egy komplett kémrendszert, és ezt nem tudom mondjuk tűzfalakkal lekövetni. Olyan, mintha húzat lenne a házba, és rohangálnál állandóan becsukni egy ablakot, de 3 közben kinyílik. Tehát nem fogod tudni utolérni a problémát. És megtisztelő volt, hogy szakértői szinten benne voltam ebben az időszakban, mondjuk az operatív törzsben. Tehát voltak olyan nyilván nem mesélhető történetek, amikor le kellett zárni mondjuk az egész kormányzati hálózatot, és mondjuk egy ilyen eseménynek a szakmai elemzésének én voltam a vezetője. És ez azt gondolom, ez mind ide ered vissza. Tehát, hogy lehet valamit elemezni, átlátni, megérteni a metodikáját, hogy lehet egy olyan kódot építeni, és voltam olyan konferenciákon, olyan rendezvényeken, zárt körüleken, ahol meg tudtam mutatni azt is, hogy egyszerűen csak a gondolkodásmóddal hogy lehet kikerülni mondjuk jelzavarást, hogy lehet kikerülni bizonyos dolgokat, és hát többször megkerestek, hogy mi lenne, ha tartanék képzést erről annak a bizalmas csapatnak, és mondtam, hogy nem tudom elmagyarázni, mert igazából én nem egy módszertant használok, meg nem valamit, amit így továbbadom, hanem hogy ugye van egy ilyen gondolkodásmódom egyszerűen, tehát amikor például volt 12-ben egy GSM leállás, akkor engem hívtak föl, hogy lehet az, hogy már mennek a hívások, de még nincsen adatkapcsolat. És akkor mondtam, hogy egyszerűen ahogy én tudom, a GSM adott anyag működés, akkor elkezdtem mondani, hogy itt egy queue van, hogy ezek túlterhelődnek, hogy ilyenkor nem tudsz hozzáférni távolról sem, oda kell venni, le kell reszetálni, és így elkezdtem elmondani. És mindig megijedtek, hogy na de hát ezt te honnan tudod? És mondtam, hogy egyszerűen csak gondolkodom. Ugyanúgy, hogy jöttem rá arra, hogy az ATM kártyák által ott hagyott Cetlin-ből vissza tudod fejteni a bankkártyaszámot, és mondjuk elvéletileg le tudnám emelni a pénzt valakinek a számára. És akkor én nagyon büszkén tényleg hullanaivan bementem mondjuk az adott bankhoz 99-be, és ezért cserébe feljelentettek. És akkor most is vannak sajnos olyan helyzetek, amikor valahogy ezzel a logikával rájövök valamire, most már nagyon vigyázok, hogy szóljak, hogy benti kapcsolaton keresztül, nem az utcáról. Ugye mivel kinéltem egy évig Amerikában, 90-es évek közepén, én tényleg hittem egy ideig abba, hogy ez normális, hogy én szólok, és ezért, ha más nem a jutalom mindig a lényeg, de legalább a vállon vereget, és köszönöm. De nem, és tényleg az viszont egy nehéz feldolgozni ebben a szakmai világban, hogy szólsz, és most nem jelentenek fel, viszont még esetleg megfenyegetnek. Tehát, hogy de ez a tudás, ez mind ugyanoda ered vissza, hogy belépsz valahova, azonnal megérted a működését, már látod, hogy hol kéne hozzányúlni, látod a megoldás is, látod már szinte azonnal atomjára tudod szedni a logikát. És szerintem ez mind ugyanonnan ered, hogy ezeket csináltuk. Tehát ezt a mai napig tudom használni, és ettől rettentő jól érzem magam. Ugye volt a 2000-es évek problémája, az átállás. Ugye ezt úgy oldotta meg a legtöbb bank, hogy utólag lefuttattak, tehát skripteket, amivel korrigáltak, de én ezt csak elgondolkodtam ezen, hogy muszáj valami ilyesmit csináljak havonta, mert a 2000-es év problémát nem tudják másként lemenedzselni szoftveresen. Tehát nem tudják teljesen úgy átírni a szoftvert, de akkor valószínű, hogy vannak korrekciós skriptek. És ezen fundáltam 99-ben egy csomót, hogy valószínűleg ebben lesz ilyen gond. És kiszámoltam, hogy körülbelül milyen reakcióideje lehet egy banknak, milyen szinkronizációs ideje lehet, de ez teljesen fejbetett, nekem nem állt semmi a rendelkezésemre, hogy ha te a bankfiókba kiveszel egy összeget, akkor elképzelhető, hogy ha ezt egyszerre kiveszed egy ATM-ből, akkor nem szinkronizál jól le a két rendszer. És miután a 2000-es év probléma miatt viszont legyenek korrekciós skriptek,
amik lefutnak, és hogyha valami nagyon rövid időn belül véletlenül duplikált jelentkezik, maga a script fogja kiszedni. És kiderült, hogy talált. Tehát meg lehetett csinálni a 2000-es évek elején, hogy valaki egyszerre vette ki a pénzt, és körülbelül szerintem egy ilyen 1 percen belül mondjuk odaszólt valakinek, hogy látom, hogy most visszük be a rendszerbe a pénztáros a összeget szólt, akkor az egy percen belül kivett az ATM-ből, akkor ezt a rendszerre hónap végén egynek fogja mutatni. Ez mindenki hülyének nézett, én nem akartam ezzel tovább foglalkozni, tehát én nem akartam ezt tesztelni, és féltem is tőle, én annyira próbáltam hithű maradni az elvemhez, hogy én Jedi vagyok, ugye, hogy én a jó oldalon állok. A végén az egyik, hát ilyen kétes ismerősömnek mondtam, hogy figyelj, itt van egy ilyen próbát, kezdtem, majd kiderül. És hát jött vigyorogva, hogy bakker, ez működik. Akkor megijedtem, és akkor elmentem a bankokhoz megint csak szólni. És megint megfenyegettek, hogy ez nem. És akkor később egy barátomnak a rokona talán volt az egyik kerületi kapitány, aki kiderült, hogy elcsípett egy csapatot, aki már több mint 2 éve ezzel a módszerrel minden nap, ugye a maximum volt, az 500 000 forintot duplázták. És nem azért buktak le, mert a bankrendszer kimutatta, tehát valószínűleg egy ilyen hiba határon belüli összeg tűnt el, tehát sajnos azt kell mondjam, minden bank számol egy ilyen paraméterrel, hanem azért buktak le, mert ellustultak, és az utolsó helyen már 6 hónapja csinálták. Minden nap ugyanaz a csávó bejött, befizetett 500 000, és minden nap visszajött, és kivett 500 000. És egyszer a biztonsági őrnek valahol ilyen 5 hónap után ez feltűnt. Tehát semmi nem. És akkor oda ment, hogy Gizike, nézd már meg, hogy miért van ez, hogy ez a csávó ez fél éve ide jár, és minden nap betesz, meg kivesz. Nem csinál semmit, csak ugyanezt. És csak ezen buktak le. Tehát egy ideig egy havonta cseréltek fiókot, és utána nem cseréltek. Mert azt mondták, hogy nem tök mindegy. De gondoljunk bele, hogy ez ennyi ideig nem tűnt föl senkinek, és hogyha az a biztonságőrnél valamilyen idő nem telik el, és nem szól, akkor lehet, hogy még mindig folyt volna. Ugyanígy, amikor nem voltak jól az ATM-eknek a bankkártya nem volt jól lecsillagozva, vagy nem volt jól lekódolva, akkor vissza lehetett fejteni ugyanúgy, emiatt is szóltam, ennek se volt hálája, de mind működött, tehát hogy én megnéztem az adott banknál, még 2005-ben is voltak olyan áruházak, ahol az ott lévő ATM ugyanúgy ilyen hibával, tehát ez ránézésre valaki értette, hogy mi a hiba, akkor tudta, hogy ez hibásan van kirakva, és ez mind ugyanaz a decoding. Tehát az összes többi szerintem ez mind ugyanaz a tudás, ami így ránézel, és így rögtön azt mondod, hogy ezzel így nem fog, ez így kikerülhető. És én azt gondolom, hogy ezt a tudást használják a szcenében még sokan a mai napig a saját szakmájukban, hogy ez a visszafejtő, kódelemző, logikai dolog, ez mindenkibe felerősödött, ha más nem, akkor autodidakta módon, és szerintem ezeket tudják használni. Csak megint kérdés, hogy mire használod, és én azt gondolom, hogy ebben nekünk példát kell mutatni. Tehát én nem hiszek abba, hogy ezt rosszra kéne használni. Ha ezt csináljuk, az nem jó. Egyébként ugye volt az egész BKV-s történet, hogy ha egy kosarat nem ellenőrzöl le a legvégén, hogy valójában az eredeti nyilvántartásban levő adatbázisban levő adatokkal megegyezően szózódnak fel a számok, hanem csak egyszerűen továbbadsz valamit, és azt nem ellenőrzöd vissza, akkor ugye ez egy hiba. Ez egy logikai hiba volt megint csak, hogy nem az a kimondott hacking hiba, de hiba. Nem vagyok benne biztos, hogy ezért valakinek büntetést kéne kapnia, nem biztos, hogy dicsérni kéne, de ugye amennyire tudjuk a történetet kívülállóként ő szólni próbált. Egyébként mit csináltuk ennek az utóellenőrzését? Tehát nekünk kellett a én csapatomnak kivizsgálnia, hogy a maga a rendszer a sérülékenye, egyébként meglepően jó volt. Tehát nem a rendszer volt sérülékeny, hanem egy logikai hiba volt. És csak most azért is hangsúlyozom ezt ki, mert én azt látom az elmúlt időben, hogy egy időben a hálózati elemek voltak jól támadhatók, aztán a tűzfalak, volt az operációs rendszer, most van ugye az alkalmazás sérülékenységek, meg azok a tűzfalak, amik ugye alkalmazások kommunikációt elemzik és próbálják ugye védeni valamilyen formába, vagy ugye mesterséges intelligenciával megtanítod, hogy mi a szokásos, és ahhoz képest eltérésekre riasztasz. De én azt gondolom, hogy még mindig ez a logikai hiba a legegyszerűbb. Tehát nagyon sokszor, amikor valahova el kell menni, és azt mondom, hogy ez minden rendben van, nagyon hamar ki lehet szúrni a logikai hibákat, vagy ebbe én legalábbis jó vagyok.
és hamarabb megtalálok egy logikai hibát, mint hogy nekiálljak kódokat visszafejteni. Tehát ezért szoktam le a kód visszafejtésről, mert rájöttem, hogy a logikai hibát ezt még mindig ki lehet használni, és ez ugyanaz a debugging, csak nem hexadecimálisan csinálod. És ugye amikor az ember felnő, meg már családja van, akkor úgy szoktam mondani, hogy már nem akar hexadecimálisan álmodni, hanem szívesen van a párjával, a gyerekekkel, meg éli az életét, de ez még mindig hasznosítható. És ugye azért lettem jó fejlesztési vezető, vagy ilyen hacker csapatokat irányító ember, mert lehet, hogy nem tudok mindig lemenni már arra a szakmai szintre, ahol ők vannak, már csak az említett kihagyások miatt, de nem tudnak valójában újat mondani, mert a lényeg az ugyanaz. És itt megint csak a mód, tehát hogy a dolognak a veleje, a közepe, a core, az pontosan ugyanaz. És ezért amikor ők is megértik, hogy én tök jól értem a lényeget, meg hogy képbe vagyok, nem is tudnak megvezetni, megpróbálnak néha, de nem. Akkor ugye ez nagyon fontos, hogy egy csapatszemlélet, tehát a mai szakmai körökben is akkor vagy odavaló, ha ezt látják. Ha te csak eljátszod, hogy menedzser vagy az vagy, és nem értesz hozzá, akkor nem fogadnak be. Tehát az informatikában nem lehet csak úgy egy szakértői szakmai szerepet betölteni, mert a szakmában nagyon hamar kiderül, hogy ért hozzá, vagy nem ért hozzá. És talán ezért is van, hogy a szakértők nem tudják nagyon elfogadni a idézőjeles menedzsereket, vagy a sales-t, mert hogy az nem érti, amit ők csinálnak. De hogyha meglátják benned, hogy te ezt ennyire érted, a mélyét érted, akkor elfogadnak.